Hello mindenkinek, sziasztok! Hát, mint azt láthatjátok, most egy idilli környezetből jelentkezem, méghozzá idilli főző dolgokat készítettem ide a mai napra, úgyhogy lesz itt pálinka, lesz itt sült libatepertő, és mit is akartam még készíteni? Ja, kolbászt, valamint meg szeretném mutatni, hogy ez a két gép hogy is szuperál. Ugye mind a kettő megtalálható a webshopomban, ez a pálinka főző, hát az egyik nagy kedvencem. Egyébként ajándéknak sem utolsó, akár karácsonyra vagy születésnapra, névnapra, mert hogy ez a pálinka készítés művészete ma már mindenkinek elérhető, de majd később beszélek róla. És hát ugye íme ez a szerkezet, ami pedig több mindenre alkalmas, több funkciója van. Az a lényeg, hogy most egy kis kolbászt és egy kis libatepertőt fog rajta készíteni. Szerintem a háromlábú a sokak számára ismerős, igazából nagyon sok helyen láttam már, hogy használjátok, viszont van ez a króm változat is, ami nem tud rozsdásodni, ki lehet hagyni akár még az udvaron is, nem kell télire behozni, és bármikor alá lehet fűteni az erejének, mert hogy ugye a teteje variálható. A lényeg az, hogy én most gázzal fogom, bár fával is lehet, gázzal fogom fűteni az egységet, úgyhogy most láttok egy szakszerű gázbegyújtást. Úgy itt az a lényeg, hogy mindig legyen tömítés a gáznál. Ugye? Kicsit megnyitjuk. Ez sok. Kicsit lejjebb vesszük, mondom lejjebb. Ez az. És akkor így mehet is. Na, ígértem nektek többfajta kaját. Most elsőként egy ilyen kis paella sütőt fogok használni, ezt így szépen ide fölé rakom, és már sülhet is benne például a kolbász. Az itt van, azt ugye már mutattam, nagyon finom kis kolbika. Ha úgy gondoljátok, hogy ebben a serpenyővel vagy ezzel a szettel fogjátok elkészíteni, akkor érdemes ugye mindegyik részét egy picit megszurkálni, jó, hogy legyen út kifelé a zsírnak, és akkor már mehet is bele az edénybe. De nagyon fontos, hogy az edényt még mielőtt megtöltenénk ugye a kolbásszal, mint a sütő edényt, rakjunk bele zsíradékot. Én libazsírt fogok beletenni, hiszen nemrég azt sütöttem. Már azt mondtam, hogy megmutatom nektek, nem fogom, de használni fogok belőle. Annyi a lényeg, hogy én a sütésnél nem használok se tejet, se semmit, sokan tudom, hogy használtok. Én inkább apróra vágom, és nagyon lassan sütöm, mármint ki a bőrös részét, és akkor egyébként nagyon kellemesen, nagyon aranysárga színre ki tud pirulni, és lesz belőle töpöltyű is, így. Érdemes egyébként vízszintbe helyezni magát a háromlábút is, hogy jól működjön. Ennyit is szoktam aláönteni, és akkor mehet bele. Méghozzá úgy, az egészet szépen bele. Na, nem így akartam, mindegy. Ilyenkor egy kis igazítás. Egy. Már is kész. Gyere csak ide. Úgy. Igen. Wow. Na már itt a macsek is. Így. Hello, cica. Gyere csak ide, mindjárt kész a kolbi. Na, ide jössz? Nem jön ide. Gyere! Igen. Hogy mondtad? Jó, majd nézzünk neki valamit. Szóval a lényeg, hogy nagyon lassan elkezditek így sütni, és ezzel az edénnyel nagyon jól el lehet készíteni például az ilyen típusú ételeket. Ami pedig még nagyon jó dolog, az a fedő. Ez mondjuk a bográshoz van, de ide is használható. Így. De mutatok én még itt nektek olyat is, ami még szintén belevaló. Ez például egy olyan lap, ami ugye hasonlóan mély, viszont bordázott. Ezen a
pecsenyéket jó sütni egyébként. Ez öntött vas, sose kopik el, és nagyon masszív, úgyhogy ezt szintén ajánlom esetleg ilyen kiegészítőnek, mert nagyon praktikus tud lenni. Karajnál, tarjánál, így a szabad ég alatt készítve. Így. És akkor itt benne meg ugye megy a tűz, így mondom, fával is tudjátok tüzelni. A lényeg, hogy egyébként itt nagyon egyszerűen, gyorsan szét lehet kapni a 3 lábát, ezek ilyen csavarok, nagyon hamar ki tud hűlni, ha el akarjátok vinni magatokkal, arra is ideális. Jó, na most akkor nézzünk hozzá egy különleges kis szószt, ami egyébként mustárból, egy kis sóból, illetve fokhagymából áll. Ezt a 3-at szoktam összekeverni, és ezzel szoktam aztán a kész kolbászokat megízesíteni. Így. Jó sok fokhagyma, mondjuk ezt nem kell sokat pucolni, mert jó, nem? Így. Tehát addig, amíg ezt elkészítem, addig bekapcsolom a rádiót, és akkor hallgassatok egy kis zenét. Ez el is készült, tehát a fokhagymán, a kis poré, vagy újhagymán és a füstölt törött borson, vagy tört borson kívül mást nem is raktam bele. Ugye még egy ilyen 3 evőkanál mustár, ami ugye hozzákerült. És itt jön most a lényeg, mert hogy ugye ez az ízes zsír, ami eleve már nagyon finom volt, mert libából volt kisütve, az megízesítette, hol a piszka? Itt van, megízesítette magát az olajat, illetve a zsírt is, tehát a kolbászból kijövő mindenféle ízvilág, kis kömény, kis csípősége is van ennek a kolbásznak, nagyon finom, de a csavar csak most jön. A lényeg az, hogy ezzel a mustárral így elkezdem megkenni magát a kolbászokat, és ez, ahogy rápirul, vagy belepirul ebbe a zsíradékba, ez másnap lilahagymával, friss kenyérrel kihűtve, rákenni, bármire, hát az valami eszméletlen finom. De mondok éppen akkor a sertés keveredik most így a libával, a fokhagymával és egy kis hagymával, valamint a mustárral. Na és ez okozza a füstölt bors mellett, amit frissen hozzá nagyobb darabokra így hozzáöröltem, az igazán finom ízvilágot. Ez most egy picit még hagyom, hogy a mustár is elpiruljon, és utána leöntöm ezt a szaftot egy edénybe, és abba fogom majd kihűteni. Így. Oh. Nem gyönyörű, gyerekek? Szóval a lényeg, hogy amikor ez már így elpirult, akkor le lehet önteni. Nem kell sok a mustárnak, elég, látjátok, pár perc. Most egy konyharuha. És akkor lehet. Leönteni, visszafordítani, és akkor most még egy pirítást rátenni. És látjátok, hogy ez a pecsenye zsír, ez nem csak sütni, főzni, hanem kenyére is isteni. Megmutatom, itt percek alatt kihűl. Mert olyan hideg van, hogy ihaj, mert ez nem látszik. Ez piruljál. Na kérem szépen, hát így az idénli, így kényelmes is és jó is. A lényeg, hogy látjátok, hogy el kell pirítani a mustárt is, ezáltal egy kicsit megkapja itt a szélét a kolbásznak is, és rendkívül jó íze lesz tőle.
meg hát rendkívül jó íze van ennek a pálinkának, ami nemrég jött le, ez már középfőzet. Hát ez az igazi harmónia. Gyerekek, nagyon jó. Aha. Már elkészül. Jó, most visszavesszük a lángot, le is vesszük. Ezzel elkészült. Jöhet a tálalás. Tehát a lényeg, hogy ilyenkor még leöntöm a kis maradék zsiradékot, így ami kijött belőle. És akkor most jön a díszítés. A lényeg, hogy kenyérrel, savanyúsággal és mindenféle jóval körbe kell rakni. És akkor jöjjön még egy kis kenyér a csücsökbe. Na és kész is van egy kis ízelítő. Úgyhogy ezt bármikor össze lehet gyorsan hozni, nem egy nagy ördöngőség, úgyhogy igazából csak azt szerettem volna bemutatni, hogy maga ez a kis kéményes cucc mire is jó, miket lehet vele elkészíteni. Ez egy ilyen fogás, úgyhogy ezt bátran ajánlom mindenkinek. Még egy kis kísérőt is tegyünk mellé, és ezzel el is készült, úgyhogy gyerekek, jó étvágyat, próbáljátok ki. Tehát mustár, fokhagyma, kis újhagyma, illetve a füstölt bors kombinációja lepirítva a kolbászon. Ez nem csak egy jó libazsírt eredményez, de megaranyozza a napotokat is. Próbáljátok ki ezt a receptemet is, és ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!